én Zoli vagyok, és ebben a videóban meg szeretném mutatni ezt a slime-ot. Ez egy olyan slime, hogy ilyen Crystalline Clay az a neve, és ilyen piros színű. Na bontsuk is ki! Így néz ki. Jó a hangja is. Ilyen 120 grammos. Hát csak egy bajom van, hogy szakad. De egyébként tök jó. Szóval most leteszteljük, hogy én ezt ide leteszem, és nézzük, hogy ide leteszem, és nézzük, hogy mi lesz vele. Elkezd el lefele menni. Hát nem, ment le. De majd, hogyha szeretnétek figyelni videót, akkor iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, és utána még lesz ilyen videó, hogyha szeretnétek. És egyébként még azt szerettem volna elmondani, hogy majd lesz olyan videó is, hogy majd fifázunk, hogy ilyen valami mást fogunk játszani, és hogyha akartok még ilyen videót, akkor lájkoljátok a videót, meg iratkozzatok fel. Na mindegy, én róla voltam. Na szia!